Köszöntök minden opera kedvelőt szeretettel. Takács Zoltán vagyok, ez az opera CD Mustra következő része, amelyben Csilea Adriana Lecouvreur című operájából készült híres felvételeket fogom megmutatni. A műnek 1902. novemberében volt a bemutatója Milánóban, majd a New York-i Metropolitanben 1907-ben is bemutatták, és onnét a darab elindult világkörüli útjára, ahol minden alkalommal nagy siker övezte. Csileának ugye ez számít a leghíresebb operájának, bőven az Adrianum mögött kullog az Árli lány, de egyébként zeneileg az is nagyon szép és szenvedélyes, de azért nagyobb volumenű és híresebb lett az Adriana Lecouvreur. Számos felvétel született a darabból, én most a stúdió felvételeket részesítve előnyben ezeket fogom bemutatni, legalábbis a leghíresebbeket. 1962-ben készült a Deccanak egy kétlemezes verziója az Adriánából, így ebben a szép kis vékony tokban. Renata Tebaldi, Mario del Monaco és Giulietta Simeonato hallható a főszerepekben. Fantasztikus ez a hármas, és nagyon jókor készült ez a felvétel, mert jó hangi állapotban, jó passzban és karrierjük fénypontján énekelte fel ez a három világsztár ezt a felvételt. A római Santa Cecilia Akadémia ének és zenekarát Franco Capuana vezényli. Decca felvételről van szó, istenien szól, nagyon jók az arányok, remek a dinamikája az egész felvételnek, sodró lendületű a zene, és ahogy mondtam, ez a három világsztár elkényeztet minket, és elbűvöl minket ezen a felvételen. Maga a történet, ugye egy szerelmi történet, egy halálesettel a végén, a főszereplő hölgy hal meg a darab végén, véleményem szerint nagyon banális módon, mert hogy beleszagol egy csokor mérgezett ibolyába. Hát kérem szépen, legalább nem lövik le, vagy nem fejezik le, szóval elég diszkrét halál, nem? Egy tragikus operához, hát ez jutott nekünk az Adriana Lecouvreur-be, de a zene az csodálatos és fantasztikus. Szóval, itt ezen a Deccás felvételen Tebaldi del Monaco és Simeonato gyönyörködtet minket az Adriana Lecouvreur zenéivel. Most az egyik kedvencem következik 1977-ből, és a CBS kiadványa, ez egy jó vastag doboz, ami nekem megvan, egyébként ezt vékonytokban is kiadták, 2 lemezt tartalmaz annak ellenére, hogy ilyen vaskos a doboz. Ebben a dobozban egy jó vaskos füzet van, rengeteg leírással, fotóval a darabról és a felvételről, és aztán itt van maga a 2 lemezes CD tok tulajdonképpen, ami a felvételt tartalmazza. No hát a szereplők itt is eléggé szépen és igényesen vannak összeválogatva. Renata Scotto énekli a főszerepet, Adriana Placido Domingo a tenor, és Elena Obrazcova énekli a hercegnőt ezen a felvételen, de itt még nincs vége a világsztároknak, mert hogy Cheryl Mills énekli Michonnet szerepét. A Filharmonia zenekart és az Ambrosian Opera kórust James Levine vezényli. Hát kérem szépen, ebben a felvételben itt Renata Scotto szó szerint tündököl, a lírai részekben csodálatos piánókkal, hatalmas nagy levegőkkel örvendeztet meg minket. Itt 1977-ben Domingónak még a szép, fényes, lírai színezetű hangja szól, és hát Elena Obrazcova egyszerűen lenyűgöző, ahogy itt az áriát és a duettet is énekli, a hangjának az öblössége, a bársonyossága, és magának a hangnak az ereje, és a vívő ereje, és különösen a középhangtól lefele lévő terjedelemben az a bizonyos nagy vaskos mélység, hát az valami csodálatosan szól, és hát Cheryl Mills is egy
első osztályú baritonista, szóval véleményem szerint ez az egyik legjobban sikerült Adriano Lecouvreur felvétel, James Levine pedig nagyon jó lendülettel, igényesen, szépen vezeti végig a zenekart, a kórust és a szólistákat a felvételen, szóval összhatásában is szerintem ez egy csúcsszuper felvétel, gyűjtőknek kifejezetten ajánlom. És most következzék egy nagyon különleges Adriana Lecouvreur felvétel, méghozzá azért különleges, mert két világsztárnak szinte az utolsó opera felvétele, ami így rögzítésre került. A két világsztár pedig nem más, mint Joan Sutherland és Carlo Bergonzi. Nos, ez a felvétel 1988-ban készült, itt már mindegyik főszereplő a karrierje vége felé tart, de mivel ezek nem annyira nehéz szerepek, persze nehéz szerepek, de azért mégse Tosca, mégse Aida, mégse Turandot, vagy mégse Norma, ez véleményem szerint nekik egy nagyon-nagyon szép jutalomjáték volt, ez a felvétel. Joan Sutherlandnak itt még pályája végén sem nagyon sikítós a hangja, és nagyon-nagyon szépen vezeti a magas hangokat, és nagyon nagy levegőkkel énekel. Carlo Bergonzi pedig olyan csodálatos hangszínen, és annyira érzelmesen énekli végig a szerepet, hogy egyszerűen nem lehet nem imádni őket. A bariton szerepet ezen a felvételen Leo Nucci énekli, aki ugye Verdi szerepekben, de aztán Rossini Sevillai Borbélyában is nagyon-nagyon maradandót alkotott. A hercegnő szerepében itt egy olyan énekesnőt hallhatunk, akivel én még nem találkoztam így felvétel során. Úgy hívják, hogy Kleopatra Gyurcsa. Jól mondom? Gyurcsa. Remélem jól mondom. Nem tudom milyen nemzetiségű. Nagyon-nagyon szép hangszínű, mezoszoprán hangú énekesnőről beszélünk, de azért megmondom őszintén, hogy Obrazcovával nem tud vetekedni, és Simeonatóval sem. A karmester természetesen Richard Bonning, aki ugye Joan Sutherland férje, és a Walesi Nemzeti Zenekart és a kórust vezényli, tehát a maestro. Ez egyébként szintén 2 lemezes kiadvány, és a Decca adta ki, szóval ez még egy nagyon-nagyon jó pillanatban készült, és emblematikus kettős vált itt Sutherland és Carlo Bergonzi tolmácsolásában ezen a felvételen. Szóval Bergonzinak itt már a magasságai azért nem annyira tündöklőek és könnyűek, mint a régebbi felvételen, de a tenor szerep nem is annyira hősies, és nem is annyira magas fekvésű, viszont ahogy megoldják és kidolgozzák ők ketten a szerepet, és ahogy végig viszik az egész darabon ezt az érzelmességet, ezt a csodálatos belcanto éneklést, nos, aki kettőket szereti, és a pályájukat is szereti, és rajongójuk, ezen a felvételen biztos, hogy jó szívvel fog emlékezni, hogyha a második CD-nek is vége van, mert úgy összhatásában és hatásában, zenei hatásában is egy szép felvétel született, így az Adriano Lecouvreur-ben, tehát 1988-as Decca kiadványban, nem éppen olcsó, én ezt Bécsben vettem meg egy zenei antikváriumban, és egy picit féltem is, hogy ők ketten így pályájuk végén hogy fognak énekelni ezen a felvételen, de megmondom őszintén, hogy ha a 88-as dátumot én nem néztem volna meg, akkor nem mondtam volna meg, hogy ez a felvétel ilyen késői szakaszában készült a pályájuknak. Tehát gyűjtőknek ajánlom kifejezetten, mert egy csemege, egy különleges felvétel. Ezek voltak az Adriana ajánlók. Itt alul kérlek iratkozz fel a csatornán, ha kérdezel, válaszolok. Egyébként a múltkori videómban elkövettem egy hibát. Az egyik felvételnek rosszul mondtam meg a karmesterét. De volt, aki észrevette. Megírta nekem, én pedig külön megköszöntem neki.
kérem szépen, csak az nem hibázik, aki nem dolgozik, de ezért a videót nem töröltem, mert a többi része az vállalható. Köszönöm a figyelmet, minden jót kívánok, viszlát!